Sziasztok! Most csinálok egy olyat, ami nem csak férfiaknak szól, ahol elvileg a szeretett személy az nőnemű, de hát majd meglátjuk, hogy milyen információ jön, és mindezt azért csinálom, mert a fél hetes, szokásos esti videót, azt ilyen véletlenségből már délután kiraktam, délutánra állítottam be, úgyhogy most mikor megláttam, hogy hát nincsen esti videó, akkor gyorsan gondoltam, hogy jó, hát akkor csinálok még egyet, és remélem, hogy még elkészülök, úgyhogy azoknak a kedvéért, akik várják este az esti videót, úgyhogy kifejezetten nektek, és fogadjátok szeretettel. Nem szerettem volna csalódást okozni. No, és akkor neki is kezdünk, lehet, hogy ez nem lesz túl hosszú, nem tudom mekkora lesz, fogalmam sincs, csak gyorsan nekiállunk, és megnézzük, hogy mit tudhatunk meg arról a személyről, aki valakinek a szeretett személye, és hát nőnemű. És ez tényleg lehet bárki. Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg róla, hogy van ő, milyen energiában van, milyen az ő jelenlegi állapota. Lehetséges, hogy már régóta vagy nincsen állása, tehát vagy nincs munkája már jó ideje, vagy pedig, hát úgy értem, hogy nincs munkája, hogy nem jár be sehova így munkahelyre dolgozni, vagy pedig az, aki nézi, a nézővel már egy ideje nincsen kapcsolatban, már úgy értem, hogy nem találkoznak, nem nagyon beszélgetnek. Régen azért ez nem így volt, de valami hatalmas változás történt közöttük, és akkor ennek van, vagy látjuk most a lenyomatát. Na nézzük a kevés pénzt, hogy ez most itt jelent itt. Hogy ki az, akinek szól. Lehetséges, hogy ez most olyannak szól, akik nem találkoztak már egy ideje, mert hogy történt valami vita-veszekedés a kettőtök között, méghozzá az eltérő vágyak miatt. Lehet, hogy te arra vágytál, hogy ilyen laza kapcsolódás legyen köztetek, ő pedig egy elkötelezett közös otthonra irányuló vágyairól beszélt neked, vagy fordítva, és ebben nem találtatok közös nevezőt, nem tudtatok megegyezni benne, és akkor ez a jelenlegi különlétnek, vagy a távolságtartásnak a kiinduló pontja, és emiatt lehet ez az üresség most kettőtök között. Na nézzük még itt ezt a halált, hogy mit tudhatunk meg erről. Mit tudhatunk meg erről itt? Hát bizony itt arról is lehet szó, hogy valamelyikőtök jelenleg egy elkötelezett kapcsolatban van, és bizony ott nem érzi túl jól magát, ennek ellenére a vállásnak a gondolata mégis megfontolás tárgyát képezi, mondjuk így, vagyis hogy még nincsen róla döntés, lehet, hogy már gondolkodás van róla, de igazából ez egy túlságosan nagy változás lenne valamelyik őtöknek, és emiatt nem mertek belevágni, mert ez egy nagyon-nagyon új helyzet lenne. És talán ez lehetett még itt a vitának a kiváltó oka. Tehát, hogy itt mondtam, hogy két ellentétes, vagy nagyon különböző nézőpont ütközött, és ezt
támasztja alá ez a sor is, hogy például egy ilyen lehetséges, hogy valamelyikőtök elkötelezett kapcsolatban van, és hát ő nem akarja fölrúgni, a másik meg azt szerette volna, hogy legyen közös otthon, legyen közös minden, és akkor így ezek a dolgok működhetnének, de hát úgy látszik, hogy ez így nem. Na, megnézzük akkor, hogy egyébként gondol-e rád, mint nézőre ez a személy. Úgyhogy most az a kérdés, hogy a nézőre hogyan gondol ez a személy, mit tudhatunk meg az ő gondolatairól a nézővel kapcsolatban, hogyan gondol a nézőre, hogyan gondol rá, amikor rá gondol, hogyan. Az is lehet, hogy kitartóan rajtad tartja a szemét, még akkor is, hogyha ezt te nem tudod, vagy nem tudsz róla. Most ez jött közbe, én nem szoktam, tehát nem erre szoktam gondolni, amikor meglátom ezt az állandóságlapját, de azzal együtt, hogy az elején a szerencsétlenség és a gyermek jött ki, az viszont azt jelenti, hogy valami nagyon nagy szenvedéllyel gondol rád, régóta és értékesnek is tart, tehát hogy innentől kezdve nem kizárt az, hogy figyel, hogy titokban rád gondol, és rád figyel, és valahogy nyomon követi a dolgaidat. Na nézzük még itt a szerencsétlenséget, hogy erről mit tudhatunk meg. Nem biztos, hogy ennek hangot ad, de úgy látom, hogy ő magában újra és újra lejátsza azt, amit az előbb láttunk, azt a vitát ott, és ezen újra és újra fölpaprikázza magát, fölhúzza magát, és jelentheti itt ezt is ez a szerencsétlenség, hogy ilyen nagyon heves, nagyon indulatos állapotba tud kerülni attól, hogy nem tudtatok ott megegyezni. Na nézzük még ezt a pénzt, mit jelent itt ez a pénz itt, milyen értéket képvisel ez itt. Annak ellenére, hogy nagyon értékes vagy, de mégis úgy látom, hogy a találkozásotok akadálya leginkább az ő megbocsátás képességének a hiánya. Így mondjuk, így fogalmazom, tehát hogy képtelen arra, hogy megbocsásson, mert túlságosan mélyen érintette a vitát, túlságosan magára vette, a szívére vette, és túlságosan így beleélte magát ebbe, hogy ő mit szeretne, és hogy azt nem teljesül, és hogy azt nem úgy van, és nem kapja meg, és aztán a találkozások is hiába nagyon jó lenne, hiába, de úgyse lesz az semmi, tehát úgyse lesz abból semmi jó, mert hogy megint csak vita lesz lenne belőle, ha találkoznátok. Tehát, hogy így az ő elképzelése és gondolatai azok tovább pörögnek, és már lejátszik egy forgatókönyvet a fejében, hogy hogyan lenne a találkozásotok, és annak a vége pedig az lesz, hogy nem változna semmi, úgyhogy teljesen fölösleges, legalábbis itt most ez erről beszélt, és akkor a következőt megnézzük, hogy milyen érzésekkel van a néző iránt ez a szeretett nő személy. Megnézzük, hogy milyen érzésekkel van. Milyen érzései vannak a néző iránt. Nem tudja, hogy nem tudja magában eldönteni, hogy
tulajdonképpen jól csinálja, amit csinál, vagy inkább butaság az, amit tesz. Ugye az előbb mondtam, hogy így ilyen forgatókönyveket, ilyen beszéd és szituációs gyakorlatokat végez a saját fejében, és ezek teljesen összekeverik, összezavarják, és ez nem túl ritkán fordul vele elő, főleg amikor otthon van, és ilyen monológokat tud magában csinálni, gondolni, végig gondolni, és ez ettől teljesen bizonytalan, hogy most akkor helyesen, nem helyesen, mit csináljon, mit ne csináljon veled kapcsolatosan. Nézzük a bírót még itten. Egy ilyen ördögi kört érzek itt, hogy állandóan ebbe találja magát, hiába szeretné letisztázni itt ezeket a dolgokat, de ő mindig visszapörgeti oda magát. Na nézzük a veszteséget. Itt ezt éreztem itt az előbb is, tehát azért mondtam, hogy úgy érzem, hogy állandóan vissza-vissza pörgeti magát. Egyelőre nem áll készen arra, hogy ő megbocsásson, nem áll készen arra, hogy új kezdetet indítsatok, mert még mindig a veszteségén agyal tulajdonképpen, az a domináns az érzéseiben, és az előbb volt egy gondolat még, amikor raktam ki, de nem tudom egyszerre sok felé figyelni, tehát, hogy ő neki most még mindig itt van. Ja, tudom, hogy vagy nagyon friss benne még ez a fájdalom, vagy ez, amit átélt, és nem láttam fájdalmat, inkább itt a büszkeség lehet. Tehát nem nagyon volt itt egyenlőre fájdalomlapja, itt a büszkesége sérült, és ezen ő még nem tudja túltenni magát. És itt azt érzékelem leginkább, hogy ez az ego harcát vívja ő saját magában. Azt látjuk itt még az egy férfira kérnék szépen, ebben a nagyon visszafordulós energiában. Mit tudhatunk meg erről? Időre van szüksége. Na, ma itt jelent meg, hogy most meddig hajlandó még szenvedni, tehát hogy itt jelent meg az, hogy ő neki időre van szüksége ahhoz, hogy átváltson, és arra, hogy megélje a szenvedést tulajdonképpen. Tehát a szenvedés is fontos, hogy megtapasztalja ahhoz, hogy majd ezen a nagy változtatásra sor tudjon kerülni, vagy sor tudjon keríteni, illetve hogy erre belelépjen ebbe az energiába. Úgyhogy akkor úgy látszik, hogy ez kifejezetten most olyanoknak szól, akik valami miatt vitatkoztak, és most éppen dúci van. Lehet, hogy csak egy napos, lehet, hogy több. De megnézzük, hogy meddig tart ez a dolog, úgyhogy kérnék szépen arra, hogy most mi várható, mit várhat a néző ettől a személytől a következő néhány hétben, egy-két hétben, mert nem tudom, hogy mikor csinálok ilyet újra, de nem, mi várható a következő néhány hétben ettől a személytől, mire számíthat a néző. Úgy látom, hogy azért itt, amit az előbb mondtam, hogy kell neki, hogy fájjon, tehát hogy itt a mélységesen mély lelki vágyakozás hatására lesz majd ebben változás a következő időszakban, nem gyorsan. Én nem gondolnám, hogy ebből hamar
békülés lenne, vagy hamar találkozás lenne. Itt tényleg az mutatja, hogy meg kell érezni a kapcsolat hiányát, tehát hogy ő neki hiányozzon ez a kapcsolat. Na, még itt a kevés pénzre kérnék szépen. Ó, hát itt bizony azt is meg kell tapasztalja, hogy ő a saját kis csúsztatásait, azt azzal szembesüljön, és bevallja, hogy ő neki tényleg hiányzik ez a kapcsolat. Tehát, hogy ez itt a nehezítő az egészben, nehezítő körülmény, hogy ő neki bizony, hát itt ahhoz, hogy folytatódni tudjon, illetve a következő lépéshez is, neki azért egy jelentős felismerésre van szüksége, ráadásul ezt még el is kell ismernie. Na, még itt a szerencsétlenségre kérnék szépen. És itt azt is fel kell ismernie, hogy milyen érzések vannak benne, és hogy ezt ő valójában nagyon is kedveli ezeket az érzéseket, nagyon is jól esik a számára, és nem csak úgy, hát úgy mellékesen van, tehát hogy így látszik, hogy ehhez most neki időre van szüksége. Úgyhogy bárki is legyen számodra, a néző számára ez a személy, akár te magad is lehetsz egyébként, aki ilyen szituációba került. Ezt érdemes átgondolni, hogy bizony megfontolni, hogy mi az, amivel becsapod magad, vagy csúsztatsz egy kicsit, hogy nincs is annyira, vagy ez a nagyon trendi, hogy én olyan pozitív vagyok, és én olyan elfogadó vagyok, hát nem. Hát nem vagyunk elfogadók, ez csak a felszín. És én mindig azt tanácsolom, hogy ha valamit szeretnénk megváltoztatni, akkor azzal kezdjük a változtatást, hogy odaállunk a tükörbe és elmondjuk, hogy de igenis utálom, és igenis nem szeretem, és igenis rosszul esik, amit XY csinál velem, vagy ahogyan élek, vagy amit én csináltam. Szóval, hogy először ismerjük el, tehát szedjük ki a szőnyeg alól a dolgokat, amit oda besöpörtünk, takarítsunk ki, és utána tudunk nekiállni, feldíszíteni mondjuk a szobát, a lakást, a belsőnket, hogyha már ott rendet raktunk a szőnyeg alatt is, és ez mutatkozik itt is meg, hogy erre lesz szükség, de nem csak szükség lesz, hanem minthogyha ebbe az irányba történnének is elmozdulások, történne valami esemény, és hát nagyon remélem, hogy akik most itt vagytok, akkor ti is ide tartoztok ebbe a csoportba, és ti is fogjátok élvezni ennek az előnyeit, mert ez viszont nagyon-nagyon szép energia és nagyon jó. Úgyhogy köszönöm, hogy átadhattam ezt az üzenetet, amit most így energiaként közvetítenek a lapok. Köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek mindig újra és újra a videókat. Megemlítem nektek, hogy van a csatornatagság, ahova be tudtok lépni, és például a második szinten, a belső gyermekgyógyítása tagsági szinten, ott ilyenekről beszélek, ott olyan élő bejelentkezés van, ahol lehet kérdezni is, és hát így írásban válaszolok rá, de ha a kapcsolati traumaoldást választjátok, azt a csatornaszintet, akkor ugye jár hozzá mind a reklámmentes videónézések, mind a belső gyermek, és még ezen felül 20 perces videó is, amiben egyénileg vagy ilyen kirakást tudok csinálni, vagy pedig válaszolni az egyedi kérdésekre, úgyhogy nem olyan sokba kerül az tulajdonképpen, hogy valójában ilyen eredményt tudjatok elérni, ahhoz tudok ott, megadok is ahhoz tanácsokat, még plusz ötleteket, amit itt elhangzik azon kívül, kvázi ilyen házi feladatok formájában. Ezt lehet kibeszélni is, akár összevontani is, erre is van lehetőség, hogyha valaki ezt választja.
úgyhogy várlak ott szeretettel benneteket, és addig is köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat és a kommenteket, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!